Ezt a számot Szexárdról a kisfecsóka és a felesége, a Turla küldik az Iker unokáiknak, a Fanninak és a Kellynek nagyon sok szeretettel a 4. születésnapjukra, és kívánnak nekik nagyon sok boldog születésnapot. Legyetek szerencsések! Ma 4 éves lett a Kelly és a Fannika, ikrek ők ketten és 4 évesek ma. A Milán és a Kitty most